A Jón-tenger partján, az olasz csizma sarkában lévő Veljében él Eszterházy Aliz grófnő, a felvidéki magyarság mártírhalált halt vezető politikusának, gróf Eszterházy Jánosnak a lánya. A lengyel-magyar nemesi családból származó, a nácik és a kommunisták által egyaránt üldözött édesapját Szlovákiában máig háborús bűnösként tartják nyilván, annak ellenére, hogy tömegesen mentett meg a deportálástól lengyel és zsidó menekülteket. Aliz asszonyt a férje Giacchino Malfatti báró, a máltai lovagrend diplomatája élete végéig támogatta abban a szinte reménytelen küzdelmében, hogy édesapját a szülőföldjén rehabilitálják. A báró halála után Aliz asszony magára maradt az apúliai birtokon. A villa minden szobája, szeglete, tárgya őrzi szeretett férje és vértanú édesapja emlékét. Betegsége Aliz asszonyt jó ideje némaságra kárhoztatja. Ám ez a némaság megrendítő szimbóluma annak a több mint fél évszázados hallgatásnak és elhallgatásnak, ami Eszterházy János áldozathozatalát övezi a hosszú árnyékú kommunista diktatúrában. Uram, köszönöm, hogy megengedted, hogy még itt a földön találkozunk Alizzal, Eszterházy János lányával, és rajta is keresztül is megismerjük János, meg az ő gyermekeiben is. Áld meg az egész családját, Uram, te légyél Aliznak az ereje, ha nem is tud beszélni, akkor te szólj rajta keresztül hozzánk. A te szeretetednek a dicsősége és hatalma nyilvánuljon meg Eszterházy János Isten szolgája boldog avatásában. Hát én még most is felvidéki magyarnak érzem magam. Újlakot nagyon szerettem, azt most már Velké Záruzsijainak hívják. 20 holdas parkban volt egy kastély, és körülbelül 100 szobája volt, és tényleg mint egy álom úgy tűnik az akkori élet. Egy nagyon gondtalan gyerekkor volt. Én nekem egy olyan szabad életem volt, hogy tényleg minden mi köröttünk forgott. Lovagoltunk, és lehetett teniszezni, közelben volt egy halastó, és lehetett fürödni és vadászni. Gyönyörű, szép antik bútor gyűjtemény volt, gyönyörű könyvtár, egész régi iratokkal és levéltárral, gárdrobok, ahol az összes ükapának még a régi uniformjésa és az anyáknak a krinolinus ruhái is ott voltak, hát sok hely volt, és én, mint gyerek, hát mindig láttam, hogy ezeket a szép régi dolgokat gondozzák, tartogatják a jövőnek, és a családunkban volt egy hős is, egy 48-as kivégzett, Jeszenák János ükapám, akit felakasztottak a Habsburgok. A Nyitra-újlaki Eszterházyak, a felvidéki Eszterházyak, azok mind a 48-as magyar oldalon álltak. Ezért az én dédapámat vagyonfosztásra is illették a Habsburgok, 10 000 holdat elvesztett, és akkor a felesége birtokán Nyitra-újlakon élt tovább. A falu színszlovák volt, és nagyon sokat játszottunk a szlovák gyerekekkel. Nekem azok voltak a barátaim,
És így mi tanultunk meg szlovákul, ott senki nem tudott magyarul rajtunk kívül. A park az óriási nagy volt, de a kapuja mindig nyitva volt, és a falusiak jöttek a nagyanyámhoz, mert mi családias módon kezeltük a falusiakat, és nem irigykedtek arra, hogy egy nagy kastélyban élünk, mert nekünk soha nem volt pénzünk. Mert Csehszlovákia, amikor megalakult, földreformot csinált Szlovákiába, de csak a magyar birtokosoknak a földjeit vitték el. És az adót a régi birtokra vetették ki. Így a magyar földbirtokosok egy évről a másikra tönkrementek. És az elvett földekre nem a magyar parasztokat tették, akik szintén nagyon szegények voltak, és azt a földet dolgozták szintén évszázadokon át, hanem behoztak cseh telepeseket, behoztak szlovákokat, és így alakult, hogy ez a teljesen tiszta magyar része szlovákká vált a Felvidéknek. Családomra jellemző volt a nagy szerénység, úgyhogy hintóról sose volt szó, az autóra már nem volt benzin, úgyhogy lovas kocsi mentünk a fogorvoshoz Nyitrára, és a szomszéd kastélyokba is, ahol magyarok voltak, és ezekkel édesapám mind nagyon jóba volt. Édesapám miután képviselő volt, néha vonaton ment, és akkor néha mi is vele mentünk. Amikor ő leszállt, és akkor láttuk, hogy köréje csoportosulnak emberek, és üdvözlik őt, hát akkor nagyon büszkék voltunk, de akkor nem mentünk a közelébe. Elvittek minket néha, például voltak gyerektáborok, és egy gyerektábor volt Vöröskön, és Vöröskön a gyerekek felálltak és énekeltek az édesapám tiszteletére, és a refrén az volt Éljen Eszterházy. Ők mindig nagyon nagy örömmel és zászlókkal, és hát a legnagyobb kitörő örömmel üdvözölték őt, és hát nagyon büszke volt. Nekem mindig ünnepnap volt, amikor ő megjelent. És ő mindig mosolygott, és mindig jóságos volt. És elmehettünk vele a kocsin, megnézte a birtokot, a testvéremet elvitte Őszbaklesre is, szóval az ő megjövetele az nekünk ünnepnapnak számított. Tökéletes paradicsom volt. Nem éltünk meg semmit a háborúnak a nehézségeiből egészen a végéig, amikor jött aztán a német elfoglalás. Az édesapám utálta a nácikat. Emlékszem, könnyekbe tört ki, hogy a németek bevonultak Magyarországra. 942-ben, aki szemben állt a hitleri zsidó törvényekkel, az egy egyedülállóan bátor ember volt. A zsidó mentő szavazata után lezárhatták volna. Annyira népszerű volt, hogy azért nem zárták le, de állandóan a Gestapo őt már kereste. És ő neki minden lépését figyelték, és csak vártak arra, hogy mikor kapják el. Házkutatást csináltak majdnem minden nap a kastélyba, és ott keresték őt. Nekünk volt egy zsidó bérlőnk, a Schlesingerék, és a Schlesinger Vera volt nekem a legjobb barátnő, mert ő tudott magyarul is, és akkor jött a Gestapo, és elvitte a családját. És ő bemenekült a nagynénével a parkba, és én találtam őket megremegve, és rávettem a nagynéném, hogy mi bújtassuk őket el. Nagynéném az nagyon katolikus volt, és nagyon az elnyomottakért küzdött. A nagyanyám lengyel volt, és Lengyelországból már tudtuk a rokonoktól, hogy hogyan hurcolták el egyik részről az oroszok a lengyeleket, másik részről a nácik. És akkor ők nálunk éltek hónapokig. Az egész falu összetartott, és próbálta menekíteni őket. De hát a szegény Verának a szüleit elgázosították, és a mi cselédségünk azt tudta, hogy ők el vannak nálunk bújtatva, és ők mind vállalták a veszélyt. Amikor az apámat kezdték keresni a kastélyba, ez volt a baj, hogy nálunk volt a 2 elbújtatott zsidó, és ezeknek el kellett menni. A menhelyüket elvesztették.
Bennünk egy óriási ellenállás alakult már bennünk gyerekekbe a két nagy ideológia ellen, ami csak gyűlöletet hozott. És nagyon katolikus szellembe voltunk nevelve. Az ember mindig imádkozott azért, hogy szűnjön meg a háború. Ez volt a harmadik ideológia, amivel lehetett kapaszkodni. Isten báránya, te elveszed a világ bűneit, adj nékünk békét. Miután a szovjet hadsereg jött, édesapám mondta, hogy ő megy Pozsonyba, mert várja az új szlovák kormányt. Édesanyám úgy határozott, hogy ő Budapesten fogja a háborút bevárni, és így mi egyedül a nagyanyámmal és a nagynénémmel éltük át ezeket a rettenetes napokat. Édesapám úgy határozta, hogy miután nekünk semmi rossz lelkismeretünk nincs, mi ott maradunk a kastélyba, és csak a pincébe mentünk le, mert már kezdtek az amerikaiak bombázni, és az oroszok belőtték az egyik oldalon a házat. Én nagyon kicsi voltam, még én 12 éves voltam, úgyhogy nekem azt mondták, hogy csomagoljam össze a legfontosabbakat, mert megyünk a pincébe. És én nekem a legfontosabbak az új fényképezőgépem és a fényképeim voltak, úgyhogy ahelyett, hogy valami meleg pulóvert elcsomagoltam volna, összecsomagoltam kis szobor gyűjteményemet és a fényképeket, egy ruhába maradtam. De különben a katonáktól nem féltünk, mert az ember nem hitte el azokat a híreket, amiket hallott, hogy megerőszakolnak nőket és rabolnak. Aztán rájöttünk, hogy 3 nap alatt képesek voltak egy 100 szobás kastélyt teljesen ripityává törni. Legelőször az inas vett be magához, ahol boldogak voltunk, mert olyan furcsa volt egy kis parasztházban lakni és a matracon aludni, és a kertész is bevett magához, de hát a kertész magyar volt, és már ő is kezdett el félni. A Schlesinger családnak egyik része visszajött, a Schlesingerék vettek be most minket, mint üldözötteket, de hát semmink nem maradt. Testvérem nagyon élelmesen kocsival járta a falut, és mindenüvé beszólt, hogy ki mit mentett meg nekünk, és a parasztok rengeteg elvitt holmit adtak vissza. Úgyhogy a volt intézőnek a lakásába be tudtunk rendezkedni. A falubeliek hoztak nekünk csirkét, és tojást, és élelmet. Nem sokára rá elhagytam Újlakot, de a nagyanyámat és a nagynénémet hónapokig a falu etette, mert nekünk tényleg semmi nem maradt. Édesapám pár hónappal mielőtt elvitték, lejött húsvét előtt elbúcsúzni tőlünk. És akkor én még utána mentem, amikor ő felment a hálószobájába, és egy kis imakönyvet vett magához, és ott voltak mindenféle aranyértékek, azokat mind ott hagyta, és az imakönyvvel elment. Szóval ez volt az utolsó alkalom, amikor mindegyiktől elbúcsúzott, mert tudtuk, hogy valami jön, de hát, hogy ennyire rossz lesz, ami jön, ezt nem mertük hinni. A szovjet hadsereg jött, a most már kommunistává vált csehszlovák vezetőséggel, a legtöbb felvidéki grófi család az összecsomagolt mindent és elmenekült. És édesapám, aki felelősnek érezte magát a felvidéki politikáért, ahol ő mindig pártatlanságot, a neutralitást választotta, és ő nácik ellen dolgozott, ő a magyarok nevébe ott kellett, hogy maradjon. Többször kijelentette, hogy őnek a gyökerei annyira a felvidékhez kötik, és főleg, hogy ő
felelősséget vállalt. Felelősséget vált azért a 60 000 vagy 70 000 magyarért, aki ott élt, és azok főleg parasztokból álltak. Tényleg ez, mint egy apa beszélt ezekkel mind, és kapcsolatban volt, és ismerte őket, tehát ezek nem menekülhettek el. Ezért vállalta, mert ott kellett maradni a jó pásztornak a nyájánál, és meg volt róla győződve, hogy ő meg tudja menteni a felvidéki magyarokat. Munkatársaival készített egy memorandumot, hogy a bejövő új kormánynak ezt átadja. Huszák volt a kormánybiztos, ő neki átadta ezt a memorandumot, és azonnal helyben letartóztatták. A 10 felvidéki magyar politikust édesapámmal az élén kivitték a Szovjetunióba, ott 1 évig volt a Lubjankába bezárva, Szolzsenyicin ír róla a Pokol tornácában, és hónapokig kínozták, verték őket, mert be kellett vallaniuk a vádat, és a vád az volt, hogy ők, főleg apám, rábeszélték Hitlert, hogy Németország támadja meg a Szovjetuniót. Hát ez egy olyan elképzelhetetlen vád volt, hogy ők hónapig próbálták nem aláírni a vallomást. De ahogy tudjuk, hogy milyenek a Lubjankának a módszerei, egy idő múlva mind aláírták, és bevallották, hogy ők Hitlernek a tanácsadói voltak. Őt az ítélete után elvitték Szibériába, és ott ólombányákba dolgozott, ahol súlyos tüdőbajt kapott, és ő valahogyan saját magát ajánlotta fel a magyarokért is. Állandóan az imáiba belefoglalta a felvidéki magyaroknak és Magyarországnak a sorsát, és az ő szenvedéseit ő értük ajánlotta fel. Értem jött édesanyám, aki csodálatos módon életbe maradt, mert rálőttek az oroszok, de túlélte. A János testvéremmel együtt leköltöztünk Budapestre, ami azelőtt hát gyönyörű emlékeim voltak róla, és most csak egy romos várost láttam újra, ahol nem voltak utcák, nem voltak hidak, és ponton hídon átmentünk Budára, ahol a szép régi villa szintén romos volt, mert belővés kapott, és ebbe a villába éltük további életünket. Ennivalónk és valami értékünk, hát az perceken belül elfogyott, és tényleg úgy elszegényedtünk, hogy nem csak a képeket adtuk el, de még a képrámákat is el kellett adni, és még azt is megettük, úgyhogy tényleg a teljes nyomorban éltünk. Rokonok összeadták a pénzt, hogy mi tudtunk iskolába járni. Ami nekem rettenetesen fájt, hogy én olyan szegény voltam, hogy én egy éven át egy szoknyába és egy blúzba jártam, és mentek uzsonnázni, és én tudtam, hogy én nem is tudom, hogy fogunk-e még egy babot venni, ha hazamegyünk szombaton az édesanyámhoz. És az iskolában ugye 4 szem közt nekem a tanárok azt mondták, hogy az édesapám egy nemzeti hős volt, de nyíltan mindenki ellenem volt, mert Eszterházy voltam. És ami a legrosszabb, úgy éltünk, mint a leprásak. Egy ideig Nagy Aliznak hívta magamat, mert annyira kellemetlen volt az Eszterházy név mondása. Ez alatt a szomorú idő alatt egyszer jött valaki hozzánk, és hozott egy újságot, és abban meg volt írva, hogy az édesapámat kötél általi halálra ítélték Pozsonyban. Én nem értettem az inkontumációm szót, és egész nap sírtam. Azt hittem, hogy az apámat felakasztották, és csak este mesélte anyám, hogy ez azt jelenti, hogy a távol létébe, hát nem volt Pozsonyba, és utána megtudtuk, hogy elvitték a Szovjetunióba. Amikor elítélték apámat, ő Benesnek küldött egy táviratot, hogy egy demokratikus országban lehetetlen, hogy valaki úgy legyen halálra ítélve, hogy nem volt módja védeni magát. És nagyon okosan ezt a táviratot a New York Herald Tribune-ba is megjelentette, és elküldte az összes külföldi követnek is. Erre Benes, hogy utasítást adott, hogy hívják vissza Eszterházyt, hogy újra legyen egy per. A tragikus ebbe az volt, hogy amikor apám megérkezett Pozsonyba, hosszú utazás után, mert olyan rossz állapotban volt, hogy majdnem már haldoklott,
Mire ő visszaérkezett Pozsonyba, addigra Benes már halott volt. És az ítélet 48 órán belül fel kellett volna őt akasztani. És akkor történt az a szerencse, hogy Emil Prizender nevű ügyvédnek barátja volt a volt partizán vezető Schrobár. És ez a Schrobár, aki miniszter volt Csehszlovákiába, ez felutazott azonnal Prágába, hogy rábeszélje Gottwaldot, hogy a halálos ítélet vissza legyen vonva. És ez egy nagyon szomorú időszak volt, testvérem kiszökött nyugatra, mert nem bírta tovább, és én anyámmal Pesten maradtunk a kitelepítésig. Leérettségiztem, és utána szerettem volna egyetemre járni, arról szó se lehetett, és mérnök szerettem volna lenni, és akkor legelőször titkárnőnek vettek fel az építészi egyetemen, ott volt valami ismerettség, és akkor rájöttek, hogy Eszterházyék azonnal kidobtak. Kegyeletből azért felvettek a nyomdájába az egyetemnek. Ott sem maradhattam sokáig, és akkor hát innen is kitettek, mert Eszterházy voltam, és akkor felvettek egy kefegyárba. És akkor jött a kitelepítés. Ezek a munkások ebbe a kefegyárba még tiltakoztak is az ellen, hogy engem kitelepítenek, és próbáltak visszahozni. És minden hónapban gyűjtöttek pénzt, és azt küldték le nekünk, hogy legyen mit ennem. És a kitelepítés, hát ezt csak a felvidéki magyarok, és az, aki átélte, azt tudja megérteni, hogy az mi volt, amikor az embert az otthonából kirántják egy kis cuccal, és ráteszik egy teherautóval, és rém hosszú ideig leplombált vonatba viszik, azt se tudja hova, és akkor megint teherautóval elviszik egy tanyára, ahol a legközelebbi falu 7 kilométerre volt, és minden kenyérért 7 kilométerre kellett bemenni. És akik kitelepítve voltak, azok tényleg a legnagyobb nyomoron mentek át. Tarna-Méra puszta Fogacs, ez Heves megyében volt egy helyen, parasztháznak egy szobájába, és nagyon rendes volt a paraszt, nagyon rendes volt. Tehát őt is szívszélhűtés élt, amikor őt, mint kullák, szintén mindenét elvették, akkor szegény bánatába belehalt. Nekem le voltak térdig fagyva a lábaim, mert hát a kenyérétbe és az élelmiszerétbe kellett 7 kilométert gyalogolni, természetesen mezitláb, mert már nem volt cipő. Én megbetegedtem vakbélgyulladással, és az orvos elment a rendőrségre, és azt mondta, hogy azonnal meg kell operálni. A válasz az volt, hogy írjunk egy kérvényt a belügyminisztériumba, ami körülbelül 3 hónapot jelentett volna, hogy választ kapok. Erre rábeszélt az orvos, hogy azonnal el kell mennem, engedély nélkül, és majd Egerben megoperálnak. Hát ez meg is történt, de utána értem jöttek a rendőrök, és akkor kezdődött a 6 hónapos börtönöm. Amikor a rendőrök elvittek, anyámnak azt mondták, hogy estére hazajövök. Én soha többet nem jöttem haza, és szegény ott ült az ablaknál napokig, és beleőrült abba, hogy én eltűntem. És őt el kellett vinni az egri kórházba, és sajnos elmegyógyintézetbe halt meg, annyira megszenvedte a mi sorsunkat. 18 éves börtönbe lettem, és azért a Mosonyi utcai internálótáborban, és utána a Méhkúton egy ilyen munkatábor volt, ahol az emberek vérhast kaptak, és rengeteget kellett dolgozni, és ha nem fejeztük be a normát, akkor még éjjel ott állhattunk fél lábon, vagy nyújtott karokkal, és főleg büntettek minket, és semmi lehetőség mosakodni, vagy ilyenet, szóval borzalmas volt. Oda raktak mindenkit, akár politikai, akár gazdasági bűnös, vagy utcalány, azok mind oda kerültek, míg nem került aztán a ítéletre a sor. És így hát rengeteg budapesti rossz lánnyal együtt voltunk 80-an egy egész kis szobába, és én, aki nagyon fiatal és nagyon ártatlan voltam, hát rájöttem, hogy milyen az életnek a másik oldala, és olyan helyesek voltak ezek a lányok, az az összetartás, és én hát nagyon fiatal voltam rajtam, tényleg mindenki azt hiszem próbált segíteni. És amikor visszajöttem Budapestre, és akkor kezdtem én is járni, vacsorázni, és nem tudom hányszor rám köszöntek ilyen kis utcalányok, hogy szervusz Aliz, és akkor mindig meg kellett magyaráznom az udvarlómnak, aki kísért éppen egy vacsorára, hogy ezeket a lányokat én honnan ismerem.
amikor mindenki boldog volt, megszűnt a kitelepítés, de nem volt szabad visszamenni a városokba. Nekünk otthonunk már nem volt. Földönfutókká váltunk. Nem volt szabad Budapesten laknom. Egy fogkefével jártam baráttól barátig, mindig másút aludtam, mert egy éjjelre még befogadtak téged, de többre nem, és azt megoldani, hogy hol mosod azt a blúzodat, ami van, hát borzalmas. És ez a megaláztatás, hogy mindig hálát kell mondanod, hogy a barátaid még egyszer bevesznek, mert ők ezzel reszkírozták a saját lakásukat is. Ez 54-ben volt. Ez volt a legrosszabb év, akkor már nem bírtam ki. És akkor jött az első osztrák futballcsapat játszani a magyarokkal, és akkor ezzel a futballcsapattal egy ismerősömnek a barátja is lejött, és akkor annak a segítségével egy autóbusznak az ülése alá elbújtam, és úgy tudtam kiszökni. Lehetetlen vállalkozás volt, ismerős, csak szólt a sofőrnek, és ő is, és a sofőr is azt mondták, ők nem tudnak semmiről, ha engem elfognak, ők nem láttak engem soha. És ki gondolt volna arra, hogy az utolsó ülés alatt egy busznak valaki odafekszik, és sikerült így kijönni. És ettől a perctől fogva, hála Istennek, Eszterházy László nagybátyám befogadott Bécsben, és úgy kezelt engem, mint a saját gyerekét. Nagyon megváltozott az életem. Egyetlen szomorúságom az volt, hogy apám még mindig börtönben volt, és hogy anyám sajnos visszavonhatatlanul beteg lett. Én kértem, hogy egy ösztöndíjat kaphassak Amerikában, mert szerettem volna olyan messzire elmenni a kommunizmustól, ahogy csak lehet, és szerencsém volt, közgazdasági egyetemre mentem Amerikába, abból diplomáztam, és akkor volt a magyar forradalom, és akkor mind ott tüntettük az Egyesült Nemzetek előtt, és az egy rettenetes időszak volt, átsírtam a napokat, és tüntettünk, és nem sokkal ezután édesapám meghalt, és én tudtam, hogy ő ezt a rettenetes tragédiát nem fogja túlélni. Mert azt tartotta benne a lelket, hogy valamikor még Magyarország szabad lesz, és ez a magyar forradalom, hát ez egy óriási reményt keltett benne, és amikor a magyar forradalmat leverték, akkor pár hónappal utána ő is meghalt. És ott maradtam Amerikában egy ideig, míg visszatértem később. Ez az Egyesült Nemzeteknek volt a Nemzetközi Atomenergia Organizációja Bécsben, és ott dolgoztam. Megismerkedtem aranyos férjemmel, aki olasz révén olyan közel áll a magyarokhoz, hogy igazában ő a legelső pártolója a felvidéki magyaroknak is, ahol csak lehet diplomácia vonalon próbál segíteni ezeknek a sorsán. Van 2 gyerekünk, mind a 2 fiam több nyelvet beszél. Ők Rómában születtek, és ők 100%-osan rómaiak, és ez nagyon fontos, hogy az ember tartozon valahova. Hát én nem politizálok, én igazságot akarok szolgáltatni apámnak. Ő nagyon vallásos volt. Még a börtönben is állandóan az imáiba belefoglalta a felvidéki magyaroknak és Magyarországnak a sorsát. Ez volt az ő gondolata, hogy ő kéri Istent, hogy az ő szenvedésein keresztül a magyarok egy jobb sorsra kerüljenek. Apám a bátorságával egy óriási példát mutatott, és nekünk is, mindegyikünknek kell, hogy legyen bátorságunk küzdeni azért, ami az igazság. Ez az utolsó 50 év, az rettenetes hazugságokkal eltompította az igazságot. És apám a felvidéki magyarokért áldozta az életét, és ezért nekem az ő sorsuk fontos. Nekem ez egy gyönyörű örökség, hogy az apám annyira szerette őket, és annyira otthonának érezte azt a földrészt, ahol szlovákok, magyarok 1000 éven át egymás mellett éltek, és ha lehet segíteni ezeken az embereken, ezt kell elérni, hogy újra békében éljenek egymás mellett.